A videót az Autocsalunnyik kárpitos műhely támogatta. Üdvözlöm minden kedves nézőm, Kartos Patrik vagyok, és a mai videóhoz egy 2025-ös Volkswagen Tiguan modellt hoztam a plug-in hibrid hajtással. Az új generációs Tiguan sportos, vonzó megjelenést kapott a tervezőktől, amit tovább fokoztak az agresszívebb tekintettel, az új fényszóró dizájnnal, ami egybefut a plexi hűtőráccsal. A tesztelt modell esetében már Matrix LED fényszórókat kapott, ami 19200 multiplex LED-et tartalmaz, és kivételes megvilágítást nyújt az éjjeli vezetés során, valamint az automata fényszóró vezérlés is hatékonyan dolgozik, aminek köszönhetően éjjeli vezetésnél nem zavarja a szembejövőt és az előttünk haladót a fényszórónk fénye. Az orrán az elegánsabb részletek térnek vissza a fényes fekete és króm részletekkel, valamint a kopoltyúszerű légnyílás az ütközőkért oldalán, ami elegánsabb megjelenést ad az új generációs modellnek. Az oldalán tovább haladva éles vonások térnek vissza az első és hátsó sárvédő elemeken, amik 18-as felnészetnek adnak helyet a tesztelt modell esetében, elegánsabb felni dizájnnal. A hátsó részén új generációs Volkswagen modellekre jellemző részletek térnek vissza, mint az IQ Light hátsó LED világítás, ami a Tiguan modellhez van igazítva dizájnban. A beltere igényesebb, Passathoz hasonló, kellemesebb tapintású felületeket kapott már a masszív ajtóburkolaton is. Aki már ült Volkswagen csoportos modellben, könnyedén eligazodik a kormány nyomógombjai között a funkciók tekintetében, amiről könnyedén tudjuk kezelni a segédrendszereket, az audiórendszert, aminek köszönhetően vezetés közben nem szükséges a tablet kijelzőn keresnünk a beállítások között, valamint a kormánykerék nyomógombjaival a műszercsoportot is igényeinkre tudjuk szabni, dizájnban és információ tekintetében egyaránt. A középkonzol felső része inkább a személyautókra jellemző elrendezést kapta meg, viszont az alsó része Volkswagen Tayron modellhez hasonló megoldást kapott, a nyomógombokkal és a forgókapcsolókkal egyaránt, ami a Tayronhoz hasonlóan az indító gombbal könnyedén beleolvad a környezetbe, és aki először ül Tiguan vagy Tayron modellben, a többi Volkswagen csoportos modell után, ez esetben sem egyértelmű az indító gomb helye. Valamint a Tiguanban is megjelent a kivehető pohártartó betét, ami után egy egybenyitott rekeszt kapunk a kisebb tárgyaink részére. Az indító gomb mellett található kis forgókapcsoló több funkcióval is működik, de csak két funkciót tud aktívan használni egyszerre. A hangerő szabályozás mellett be lehet állítani, hogy hangulatvilágítást tudjunk vele állítani, ehhez elég megnyomni, és fordítással tudjuk állítani, milyen hangulatvilágítás színünk legyen, de a vezetési módokat is rá tudjuk állítani a forgókapcsolóra, így könnyebben tudunk vezetési módot választani hosszú utazás során is, és nem szükséges a tablet kijelzőt használnunk a vezetési módokhoz. De térjünk vissza a tablet kijelzőre, ami a Volkswagen modellekhez hasonló megjelenést kapott. A kijelzőnek is narancsájaként megnyomva előugranak az elektromos és hibrid vezetési módhoz szükséges beállítások, ami alatt tudunk választani tisztán elektromos és hibrid üzemmód között, valamint manuális vezérlést megnyomva az autórendszeren megtartja a töltöttségi szintet, amit utazás során ki tudunk használni, ha nincs lehetőségünk útközben megállni tölteni az autó rendszerét. Az ülések menüpont alatt tudjuk a masször funkciót kezelni, ami az ülés oldalán elhelyezett nyomógomba is bekapcsolható, viszont ebben a modellben az egyszerűbb masszázs funkció található meg, ami kellemesebbé teszi a hosszú utazásokat. De már a Tiguanban megjelent az Air konzol, ami lehetővé teszi az utasok számára a játszást utazás során, akár egymás ellen is, amihez a QR kódot be kell olvasni, és a mobilunkon keresztül tudjuk kezelni a játékot.
A hátsó üléssorba beülve óriási tágas beltérben foglalhatunk helyet, ami akár 3 felnőtt számára is kényelmes lehet, viszont a kényelmet tudja rontani a benyúló kardán alagút a középső utas számára, ami szűkíti a két szélső utas lábterét. Viszont bőven van fejterünk, lábterünk, ennek köszönhetően 4 felnőtt számára kényelmes utazóautó a Tiguan. A hátulutazó kényelmét tovább fokozták a csúsztatható hátsó üléssorral, valamint a háttámla dőlésszöge is állítható a kis fül meghúzásával az ülés oldalán. És hátulban megtaláljuk a kihajtható könyöktámaszt, ami rejti a kihúzható pohártartókat, ami igényes, gumírozott felületű. A plug-in hibrid Tiguan modell esetében 490 literes alapcsomagterünk van, amit 1486 literig tudunk bővíteni, ami körülbelül 60 literrel kisebb a benzines és dízel modellekhez képest, viszont ezeknél a modelleknél is csak akkor van csomagtér alatt tárolórekeszünk, amennyiben nem kértünk hozzá pótkereket. Ez esetben ugyanúgy elvesz a csomagtérből, mint a hibrid modellnél az akkucsomag. A csomagtér két oldalán találunk megvilágítást, tárolórekeszeket és lefogató füleket felső és alsó pozícióban, amennyiben, hogyha benzines modellt választunk, alacsonyabb padló megoldással is tudjuk használni a csomagterünket, valamint a két kis fület a csomagtér bővítéséhez, amit könnyedén meghúzva 1486 literesre bővül a tesztelt modell esetében a csomagtér. Az új generációs Tiguan a Tayron modell közeli rokona, viszont a műszerfal teljesen más dizájnt kapott európai piacon, mint a nagy testvére. Viszont az indítógomb és a forgó kapcsoló ugyanazt az elrendezést kapta, mint a nagyobb 7 személyes modell. A hajtás egy könnyed gombnyomással indul, miután életre kell a műszercsoport. Induláshoz elég a fokozatválasztót előre billenteni, és átkerül D fokozatba a váltó. Viszont minden indítás után tisztán elektromos üzemmódot akarja használni az autó rendszere, és a narancssárga kis ikonra rákattintva manuális vezérlés át kell kapcsolnunk, ha meg akarjuk tartani a töltöttségi szintet elektromos használathoz, a hosszabb utazás után városi közlekedésben tisztán elektromos üzemmódot szeretnénk használni, csökkentve az üzemanyag fogyasztásunkat. A tesztelt modell plug-in hibrid rendszere ugyanazt az 1.5-ös turbofeltöltős benzinmotort használja, mint az alap 1.5-ös turbós benzinmotorral szerelt kivitelek. Ennél a hajtásnál 150 lóerőt termel a benzinmotor, amit kiegészít a villanymotor 115 lóerővel és 330 Nm nyomatékkal, aminek köszönhetően tisztán elektromos üzemmódban is igazán fürge a Tiguan. Az új generációs modellben a plug-in hibrid hajtás nagyobb teljesítményű akkupakkot kapott, aminek köszönhetően tisztán elektromos üzemmódban is közel 100 km-es hatótávot tud megtenni tisztán elektromosan a Tiguan, amihez 150 lóerős teljesítményű benzinmotor párosul, és az összteljesítménye a villanymotornak és a turbós benzinmotornak 204 lóerő a gyengébb plug-in hibrid rendszerben. De az Airline modell változatokhoz elérhető a nagyobb teljesítményű plug-in hibrid rendszer is, amiben már a benzinmotor 177 lóerőt termel, ennek köszönhetően nagyobb teljesítménye van a hibrid rendszernek. A hétvégi teszt alatt a fogyasztása a plug-in hibrid modellnek 0,9 és 2,6 liter között mozgott, viszont az akkumulátorcsomag fel volt töltve az autóban a teszt során. A Tiguan a Volkswagen modelleknél megszokott vezetési élményt hozza, a sportosabban hangolt kormányzással, de a Tiguan hosszú távú utazásra és mindennapi használatban nagyon jó választás,
ami a tesztelt modell esetében már adaptív futóművet kapott, amivel sportos vezetési mód esetén kell felkeményedik, viszont a normál vezetési módban kellemes, kényelmes utazást tud nyújtani, amit meg tovább lehet fokozni a DCC Pro adaptív futóművel, ami már 2 szelepes lengéscsillapítókat kap, sokkal finomabb, kellemesebb utazást biztosítva. Sajtóanyag szerint a plug-in hibrid hajtást használó modellváltozatok hatótávja 800 km, ami reálisnak mondható, mivel ha ki van merülve az autóban az akupak, ez esetben is 3,6 literes átlagfogyasztást el lehet érni vele, mivel meg lemerült akkumulátor csomag esetén is van annyi töltöttségi szint az akkumulátorban, hogy besegítsen gyorsulás és sebességtartásnál is az autó rendszere. Tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Ha végignézted a videóm és tetszett, lájkold és kövess be. Ha van olyan modell, ami érdekelne, írd meg kommentben.